Sziasztok! Ez itt a 4 szoba háztartási gépek rovatának legújabb tesztje. Itt a tavasz, úgyhogy a tavaszi nagy takarítást igyekszünk egy nap alatt letudni. Egy ekkora helyiségben egyébként ez körülbelül egy hétvégét venne igénybe, de a segítségünkre lesz az LG szárító és mosógépe és egy gőzporszívó. Na, vigyük be a mosógépet a helyére. A mosógépben van a fürdőszobában. Mindenkinek szeretnék felhívni a figyelmét, hogy ne tartsa a fürdőszoba közepén, hiszen útban lesz. Mi most azért hoztuk ide, hogy meg tudjuk mutatni, milyen programokat is fogunk használni. Nagyon fontos, hogy amikor egy mosógépet beállítatok, akkor mindig vízszintezzétek ki, hiszen nem biztos, hogy egyenletes a fürdőszoba padlója, ezért elmászhat, elmozoghat a mosógép. Mosógépünk vízszintes és stabil, ahhoz, hogy elkezdhessük a mosást, már csak 3 dolgot kell neki adni: vizet, valahova el kell vezetnünk a vizet, és áramot. A vízkivezetésnél nem mindegy, hogy milyen a csonk, ebben az esetben stabilan rögzíti a csövet, de hogyha ez esetleg nem lenne így, akkor egy műanyag bilincsel rá lehet szorítani. És végül áram. Sikerült beüzemelni a mosógépet, nézzük meg, hogy mit tud. Mint ahogy a neve is mondja, az LG mosó- és szárítógépe megoldja azt a problémát, hogy az ilyen kis háztartásokban ne kelljen teregetni, hiszen a mosási funkciók mellett szárítást is választhatunk. A 14 program közül könnyen kiválaszthatjuk a ruhatípusnak megfelelőt, és a gép által felajánlott beállításokat manuálisan is tudjuk állítani, úgy mint a centrifugálás és a hőfok. Ha szárítani is szeretnénk, 6 kg ruhát tehetünk a gépbe, azonban ha csak egyszerűen a mosás funkciót választjuk, akkor 8 kg ruhát is belerakhatunk. Míg egy hagyományos mosógép egyféle körkörös dobmozgást tud végezni, addig az LG mosó- és szárítógépe a kézi mosás fázisait szimulálva 6 féle különböző dobmozgást végez, ezáltal kíméli a ruhát és hatékonyabbá teszi a mosást. A 14 program között olyan hagyományosnak nem mondható programokat is találunk, mint például a sportruhák mosásához alkalmas program, vagy például a babaruhákhoz használható kímélő program, aminek az a főbb tulajdonsága, hogy olyan magas fokon mossa a ruhákat és olyan magas fokon öblít, hogy semmiféle vegyi anyag nem marad a ruha szálai között. Találunk továbbá a takaró mosására alkalmas programot, és a szárítással kombinált programot is kiválaszthatjuk. Ha új mosógépet helyezünk üzembe, fontos, hogy a dobrögzítő csavarokat minden esetben kivegyük, hiszen ezek akár tönkre is tehetik a gépet. Akkor lássuk is hozzá a takarításhoz. Az első lépés az lesz, hogy leszedjük a függönyt és a sötétítőt, ezeket gyorsan ki is mossuk. Leszedtük a függönyöket, úgyhogy neki is állhatunk a mosásnak. Először, mivel a függöny igazából nem annyira koszolódik, mint sem porolódik, ezért egy gyors mosásra fogjuk berakni. Ahogy látjuk, a gyorsmosásnál 800-as fordulaton és 30 fokon fogjuk mosni a függönyt, ez gyakorlatilag tökéletes, indulhat is a mosás. Le is járt az első mosásunk, mivel a függöny nem szív magába sok nedvességet, ezért most nem fogjuk szárítani. Azt majd a második adaggal fogjuk megtenni, ezt most szedjük ki. Akkor lássuk a többit. Következzen a második mosás. Sötétítő függönyt, takarót és terítőt fogunk mosni. Egyszerű a dolgunk, a nagyméretű takarók, függönyök mosásához a dűvé funkciót kell kiválasztanunk. 1000-es fordulaton, 40 fokon kezdjük a mosást. A függönyt kimostuk, a második mosás már benn van, ezt most addig félretesszük, és letörölgetjük a polcokat. Törölgetni mindig úgy érdemes, hogy föntről lefelé haladjunk, hiszen a por is mindig lefele fog szállni. Lássuk neki. A
portörlés után következzen a porszívózás. A porszívózást az LG Compressor Elite gőzporszívójával fogjuk végezni. Tudjuk használni a laminátpadlón is, és mi meg fogjuk mutatni, hogy egyébként a kanapé tisztítására is alkalmas. A készülékkel lehet hagyományos porszívózást végezni, egyszerre lehet porszívózni és gőzzel is takarítani, és lehet csak gőzzel is. Mi most a vegyes üzemmódot fogjuk nektek megmutatni. Minden készen áll ahhoz, hogy elkezdjük a porszívózást. A kanapéval fogjuk kezdeni, hiszen a polcokról lehulló portól meg kell szabadítani, illetve felfrissítjük egy kicsit a gőzfejjel a textilt is. Mindenek előtt azonban vigyük el a szőnyeget, hogy majd ott folytathassuk a takarítást. Végeztünk a porszívózással, nézzük, hogy mit rejt még a készülék. Található benne egy HEPA szűrő, a finom por és a szagok ellen, hogy ezek a porszívózás során ne kerüljenek vissza a levegőbe. Találunk még a porszívóban egy porgyűjtő tartályt is, ami az LG által szabadalmaztatott portömörítő technológiával tömbösíti a port, így egyszerűbb az ürítés, és kevesebb por is kerül vissza a levegőbe. Az LG gőzporszívójához tartozik még egy kiegészítő fej is, ami azt szolgálja, hogy a nehezen elérhető helyeket is könnyen kitakarítsuk. Próbáljuk ki ezt is. Lejárt a második mosásunk is, viszont ezeket most nem rakjuk rögtön vissza, hanem megszárítjuk őket, hiszen eléggé nehéz anyagú ruhák így sok vizet szívtak magukba, be is állítjuk a szárítás programot. Választhatunk 3 funkció közül, teljesen szárazra, vasalás szárazra, vagy csak épp hogy szárazra szárítsa meg a gép. Mi most azt választjuk, hogy vasalás szárazak legyenek. A függönyök, a terítő és a takaró megszáradtak, rakjuk őket vissza a helyükre. Már csak a szőnyegünk van hátra, ezt viszont most kivételesen nem mossuk és külön szárítjuk, hanem a 2 programot egyben fogjuk futtatni, és sem egyszerű, berakjuk, és az ennek megfelelő programot automatikusan be is állítja. Lejárt a mosó-szárító program, rakjuk vissza a szőnyeget is a helyére. A szőnyeget visszaraktuk a helyére, a függönyök is fenn vannak, rendet rakunk a szobában, menjünk még vissza egy percre a fürdőszobába. A rajttakarítással majdnem készen vagyunk, már csak egy dolog van hátra, hogy a menet közben összeszedett szennyes ruhát kimossuk. Ezt viszont nem fogjuk megvárni, olyan programot választunk, ami csendes, nem zavarjuk a szomszédokat, időzítőt is fogunk beállítani, így mehetünk a dolgunkra, ezt már nem kell megvárnunk.